Kiskoromban imádtam a külföldi utazásokat. Érthetetlen nyelv, ismeretlen tájak, soha nem látott sütik. Ennek megfelelően már gimnáziumban kitűztem a célom. Olyan munkát képzeltem el, amivel lehet utazni és idegen nyelveket használni. Na és persze az sem baj, ha lenyűgözhetem vele a nőket. Nem felfedező akartam lenni, nem is űrhajós, hanem diplomata. Apám már 6 éves korában kitalálta, hogy szívsebész lesz, és az is lett. Hozzá képest ugyan le voltam maradva, de 17 évesen azért talán még én is időben voltam. A cél megvolt tehát, már csak el kellett érni. Na de hogyan? Tini srácként a minta természetesen az amerikai kultúrkörből érkezett. A követendő példa pedig nem volt más, mint Arnold Schwarzenegger. Ugye, jó választás. Schwarzi egy kis osztrák faluból indult. Innen lett testépítő világbajnok. Aztán barbár, kommandós, terminátor, végül pedig kormányzó. Élő példája annak, hogy az amerikai álom Európából is elérhető. Sikerének titka pedig a kemény munka. Motivációs előadásainak lényege, ha keményen dolgozol, te is eléred a célod. Schwarzihoz hűen már gimiben tanultam, mint egy gép. Tripla fakultáció, jó jegyek, 3 középfokú nyelvvizsga. Aztán egyetemen további nyelvvizsgák, diákszervezeti munka, és annyi felvett plusz kredit, amiért a végén majdnem büntetést kellett fizetnem. Természetesen mindezzel együtt járt egyfajta rendhagyó szociális élet. Észtországban tanulok ösztöndíjon, és a fél év végén egy lengyel lány így hív el bulizni. Gyere már el, hisz te vagy a srác, akit senki sem ismer. Persze én is szerettem volna lazulni, élni, de fontosabbnak tartottam a célom elérését. Ezért amíg a többiek buliztak és élvezték a jelent, addig én tanultam és építettem a jövőt. Ennek eredményeként egyetem után készen álltam a diplomáciára. A diplomácia azonban nem állt készen rám. Egyetlen pályázatommal sem jutottam, még interjúig sem. Érezted már, hogy nem vagy elég jó? Hogy nem kell ez senkinek? Nem egy felemelő érzés. Úgy éreztem, én vagyok a hibás. Keményebben kell dolgoznom. Ki kell tűnnöm a többiek közül. De hogyan? Milyen tudás lesz hasznos? Hogyan kerülhetnék be az elitbe? Merre mutat a diplomácia? Úgy döntöttem, megtanulok kínaiul. Megpályáztam az összes Magyarországon található kínai ösztöndíjat, és képzeljétek, egyik sem sikerült. Természetesen padlóra kerültem, de aztán felálltam, és mentem tovább. Előttem a cél levegett, mögöttem pedig kemény munka. Rendben van. Ha az egyetemeknek nem kellek, akkor dolgozni fogok. Bepakoltam a 90 literes hátizsákomat, és kiköltöztem Kínába. Nappal angolt tanítottam, este pedig kínaiztam. Szabadidőmben pedig pályázatokat írtam, és elkezdtem készülni az EU diplomata vizsgájára. Ahogy a kínai mondja, Kung Fu Bu Fu Yo Xin Ren. Azaz, a kitartás sikerre visz. Azaz, kemény munka. Ismerős sztori? Ugyanazt csináltam, mint itthon. Voltak olyan esetek, hogy az éjszakai tanulás során már csak a hideg zuhany tartott ébren. Ismerkedhettem, szórakozhattam, utazhattam volna.
Ehelyett még mindig a jövőmet építettem. Cserébe 2 évvel később egy kínai felsővel és egy sikeres EU diplomata vizsgával a hónom alatt hazaköltöztem, találtam egy átmeneti munkát, és újult erővel kezdtem el pályázni. Aztán teltek a napok, hetek, hónapok, évek. Több mint 100 pályázatot küldtem el, mire végre összejött az első brüsszeli interjú, ami nem sikerült. Ez lenne a kemény munka eredménye? Az amerikai álom helyett a magyar valóság? Ember küzdj és bízva bízzel? Na de meddig? Mit kellett volna még megtennem? Te meddig mész el a célodért? Hosszú évekig olyan elánnal építettem a jövőt, hogy a jelen rendszeresen elsuhant mellettem. Aztán ott álltam 28 évesen a légüres térben, és tudjátok mit? Semmivel sem éreztem közelebb magam a célomhoz, mint tini koromban. Nem tudom, ti mit tettetek volna a helyemben. Nekem minden esetre elegem lett. Svárci ide, svárci oda, elengedtem a diplomáciát. Életem legjobb döntése volt. Egy ismerősöm tanácsára elmentem egy nyilvános beszédklubba, és ott ragadtam. Beleszerelmesedtem a nyilvános beszédbe. Olyan kreatív energiákat kezdtem el kihasználni, amikről nem is tudtam, hogy megvannak bennem. Olyannyira megszerettem, hogy még versenyezni is elkezdtem, és ezáltal még külföldre is eljutottam. Igen, manapság már beszédből is van verseny. Aztán később elkezdtem másokat mentorálni. Rájöttem, hogy mennyire jó érzés látni másokon a siker örömét, és tudni, abban az én kezem is benne van. Hogy még hatékonyabban tudjam átadni a tapasztalatomat, trénerképzőt végeztem. Jelenleg pedig nyilvános beszéd tréninggel és coachinggal is foglalkozom. Emellett egy régi hobbimat munkává varázsoltam, és részmunkában elkezdtem spinning oktatóként is dolgozni. A kedvenc zenéimre tekerek, hozzájárulok mások egészségéhez, ráadásul a vendégeim 95%-a nő. Hosszú évek jövőépítése után végre olyan dolgokkal foglalkozom, amiket önmagukért szeretek. És nem csak azért csinálok, mert egyszer majd valamikor hasznosak lehetnek valamire. Pedig ezek közül egyik sem volt cél. Ráadásul mai szemmel nézve, egy jó tréner vagy egy spinning oktató sokkal menőbb, mint egy diplomata. Elnézést a diplomatáktól. Sokáig egyetlen dologra fókuszáltam. Amikor végre megálltam és körülnéztem, akkor jöttem rá, mennyi más lehetőségem van még. A sikert keresve sokszor híres embereket követünk, akik egyébként előszeretettel osztják meg másokkal a mágikus titkot. Jobs 7 szokása, Musk 9 titka, Svárci 6 szabálya. Mi pedig azt hisszük, ha ezeket a módszereket követjük, mi is elérjük a célunk. De ez egyáltalán nem biztos. Gondolj csak bele, az élet sokkal bonyolultabb ennél. A siker összetevői pedig gyakorlatilag megszámlálhatatlanok. Oké, Svárci főtitka a kemény munka. Na de lehet emellett megvoltak az adottságai, voltak segítői, nehogy Isten néha még szerencséje is volt. Értitek, attól még, hogy a hoddogárus titka a ketchup és a mustár, még nem biztos, hogy a cukrásznak is attól lesz jó. Ráadásul, ha összeszedjük az összes híres sikermágust, akit ismerünk, akkor találunk mondjuk 10-et. Oké, max 20-at. Na de a Földön vagyunk még több mint 7,5 milliárdan. Velünk mi lesz? Ez egyszerű matek. Nem működhet mindenkinek ugyanaz. És ha mindez nem lenne elég, gondolj arra, híres sikertörténetek igazságtartamában sosem lehet 100%-ig biztos. Emlékeztek apám sztoriára?
30 évesen bevallottam neki, annó mekkora nyomásnak éltem meg, hogy ő már 6 évesen megtalálta a hivatását. Csak pislogott nagyokat. Kiderült, az egész csak egy családi legenda volt, amit a nagymamám mesélt az unokáknak. Jó, ha van egy célunk, és jó, ha küzdünk érte. De bármilyen sikerreceptet kövessünk is, előfordulhat, nem érjük el a célt. És ez így van jól. Mert ha egy útról kiderül, hogy nem járható, bármikor válthatunk. A sikerhez vezető utak száma ugyanis végtelen.